Az élet kényszerített rá, járom a harci táncot, én joggingban, nem smokingban láttam meg a napvilágot. Láttam a szocializmus kimenetelét, a 90-es években, keleten a naplementét. Láttam azt, hogy lesz az alkesz, mint a szülő, mint az unat bukott diákból a gyűrött nyakú tűrhő, vagy az etalomból heroin később metadon függő. Vassze, elpattant a tűzkő. A nihil önkényesen költözik a lakásokba. Derült égből érkezik a csupasz karácsonyfa, csonka családokba, hétköznapi penitencia, virágzó narkolepszia, hiányzó egzisztencia. Őrláng mellett vacogok, a vasúti sineken napozok. A gíroszosnak tartozok, a kínaiban flamózok, mély tisztelettel adózok. Önfejű szónok, összeszorított folyaim között fújom ki a smogot. Érzem, velük együtt öregszem, korodálom, végig siklik a szemem az önzetlen korosztályomon. Bejárati kulcsalvésem a falba, a folyosó, kőből volt a bölcsőm, és kőből lesz a koporsóm. Faggatom a vasbeton, de hallgatnak a házak. Kérdezem, mit neveznek szabadságvágynak, ha néha napján megszólálnának. Vajon mit mondanának? Vajon mit mondanának? Több mint 30 éve koptatom a flasztert, de még egy nap sem telt úgy, hogy ne hoznám a gettoblasztert. Ahol, hogy az utca, én is gyűlölöm a smasszert, és a lepattant japánomban rejtegetem a pajszert. Minden álmom, hogy az LTP-t megismerjék, a szárságom elviseljék, a trédistenként tiszteljék. A pénzt nem élem meg, a pénzem él meg engem. Ezért soha nem lesz eladó az, ami itt él bennem. Hallom a hangját minden kismatinés gyereknek, ha játszó emberegnek, vagy épp jön a trétveretnek. Érzem az illatát a régi iskolámnak, és boldogan köszönök előre minden jó tanárnak. Nagyokat rövök, ha valaki elszalad egy piti balhé után sztoriznak az erkélyem alatt. Nekem ez így kerek, álmodni csak itt merek. Filucci a fantasztikussal jön, mikor hív a telep. Mert faggatom a vasbeton, de hallgatnak a házak. Kérdezem, mit neveznek szabadságvágynak. Ha néha napján megszólálnának, vajon mit mondanának? Vajon mit mondanának a házak? Ha beszélni tudnak.